Nem a súlyokat. Van 2 darab 20-as tárcsám, és 2 2,5-es. Ja, ez pedig egy 15-ös női rúd. Már? Igen. Támpozzuk, Alice, támpozzuk! Még 2. Gyerünk! Utolsó, gyerünk! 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 Leszállunk, csinálj! 1, 2, 3. Megint. Gyerünk! Gyerünk, fele megvan, 3 megvan. Még 1, gyerünk. Menjen, 5, gyerünk. Hallod? Nyomj egy okot. Az napok merünk. Mindent csinálj. Gyerünk, Alice! Gyerünk, 6, nem 5, gyerünk, első mágisra. Gyerünk! Még 2. Támpozd! Gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk!
Gyerünk, Alice. Gyerünk. Sima. Ez a könnyű benne, Alice. De. Csinálj. Gyerünk! Húzzad. Egy. Gyerünk. Gyerünk! Még kettő. Gyerünk. Utolsó. Megvan, gyerünk. Ennyi! Négy van, gyerünk. Gyerünk. Tara megvan. Gyerünk, Alice. Gyerünk. Még egyet. Gyerünk, gyerünk! Ugorj. Pétertük. Gyere, gyere, gyere! Gyerünk. Kezd el. Kezdd el. Mindjárt megvan. Még három. Három. Kettő. Egy. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Hárman, gyerünk, hárman. Na nem sok. Oda, gyerünk! Gyerünk. Ugorj. Még Gyerünk, egyet, még egyet. Menni fog. Lent is vagy. Megvan, gyors. Gyere, együtt a Gyerünk. nyolcad, gyere, gyere, gyere! Már sokan! De ez már a vége. Gyere! Csinálj. Először, egy, és kezdve, gyerünk! Gyerünk, húzom! Egy. Kettő. Három. Gyerünk, Négy, megkapod, talán van. Öt. Gyere vissza! Gyerünk. Gyere vissza, Három gyerünk, van, gyerünk, három gyerünk! van. Háromszoros darab, gyere! Egy. Azaz! Kettő. Három. Megvan. Gyere, kettő! Kettő burpee. Ez semmi. Gyerünk. Ugorj. Gyerünk. Ugrani. Egy. Gyerünk. Gyerünk! Azaz! Gyerünk, egyben nem rakod le, gyere, gyere, gyere! Nem tudom, mit csinálni. Sima, király. Gyere! Gyere, gyere, gyere! Utána veszel, gyere! Gyerünk, Király, egy! gyerünk. Gyerünk, tényleg, Egy. gyerünk! Kettő. Azaz, gyerünk, nem állsz meg! Három. Négy. Gyere! Öt. Gyere, át, vissza! Négyet. Gyerünk, Alice, Gyere gyerünk. vissza, gyere, gyere, gyere! Négyet csináld meg. Egy. Kettő. Három. Még egyet. Gyerünk. Még egyet, ne tedd el. Húzd fel. Megvan. Gyerünk, Gyere, gyerünk, gyere, gyere, ugorjál. utolsó! Gyerünk. Gyere! Gyerünk, Alice, most már állj meg a végén. Az utolsó tizet le kell húzni egyre, és akkor javítasz a múltkor, így gyerünk! Gyerünk. De nem tudod, gyerünk! Gyerünk. Állj neki, Alice. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Kezdj, Mehet. gyere! Mindjárt vége! Gyerünk, egy! Egy. Húzod, gyerünk! Kettő. Három. Négy. Gyerünk. Öt. Már megvan. Gyerünk, gyerünk. Gyerünk! Gyerünk. Megvan, még ötöt. Gyere Kész. vissza! Gyerünk. Ötöt. Gyerünk. Gyere, gyere, gyere! Egy. Gyerünk, megy az még, gyerünk! Kettő. Három. Gyerünk, még kettő! Gyerünk. Még egy, gyerünk!